Gunung Lasser Nemzeti Park az egyik legnagyobb természetvédelmi terület egész Indonéziában, és Szumátra egyik legutolsó megmaradt esőerdője. Egy olyan kincs, amiért minden nap tenni kell, hogy továbbra is fennmaradhasson. Ez az egyik utolsó hely a Földön, ahol az orángutánok, elefántok, orrszarvúak és tigrisek, hogy csak 4 nagy emlőst említsünk, még szabadon élhetnek. A 70-es évek környékén egy svájci szervezet létrehozott Bukit Lavangban egy orángután rezervátumot, azzal a céllal, hogy a drasztikus fakitermelés és hatalmas olajpálma ültetvények miatt elpusztult és elfogott orángután populációt rehabilitálják. Ekkor a helyzet olyan szörnyű volt, hogy kétséges volt, nem halnak-e ki végleg. Helyi vadőröket képeztek ki, hogy az életben maradt és megmentett orángutánok dzsungelbe való beilleszkedését segítsék. A projekt szerencsére annyira jól sikerült, hogy néhány évvel ezelőtt bezárhatták a rezervátumot, és jelenleg körülbelül 14 000 orángutánról tudnak Szumátrán. Azonban orángután és orángután közt is van különbség. Azok az egyedek, akiket itt tápoltak, bár valóban sikeresen a vadonban élnek és semmilyen emberi segítségre nem szorulnak, mégis megszokták az emberek közelségét, szokásait. Ők nem bújnak el, ha egy turista csoport jelenik meg tőlük pár méterre. Ők az úgynevezett félvad orángutánok. Ugyanakkor élnek itt olyanok is, amik nem tűrik meg az ember közelségét, éppen ezért őket szinte soha nem lehet látni. A Nemzeti Park határában, ahol egy helyi farmerrel forgattunk, van egy hatalmas sziklabarlang, ahol néha lehet találkozni vadorángutánokkal. Eldöntöttük, hogy elindulunk és adunk egy esélyt, hát ha szerencsénk lesz. Azonban egyetlen vadon élő orángután sem adja könnyen magát. Ahhoz, hogy egyáltalán esélyünk legyen látni őket, el kellett jutnunk a sziklarendszer közepéhez, ami egy 2 órás út volt barlangokon, hasadékokon és réseken keresztül. A szikla nem csak orángutánoknak ad otthont. Sünök, kígyók, napmedvék és több 10 000 denevér is lakik a környéken. Az egész nemzeti parkban több mint 10 000 növényfaj és több mint 700 veszélyeztetett állatfaj él. Minél beljebb jutottunk, annál jobban izgultunk, hogy vajon tényleg van esélyünk teljesen vadon élő orángutánokkal találkozni. A helyi vezetőinken is látszódott az izgalom. Több mint 10 éve nem láttak vadorángutánt ők se. Szerencsére volt pár trükk a tartsójukban, Jerry például képzett orángután hangutánzó. Az orángután szó egyébként azt jelenti szó szerint, hogy az erdő embere, és nagyjából ezzel a tisztelettel és megbecsüléssel beszélnek róluk a helyiek. Sokáig vártunk, de csak nem jöttek. Már kezdtük elfogadni, hogy ez most nem jött össze, majd látunk később félvadakat Bukit Lavang környékén. Épp szedelőcködtünk, hogy folytatjuk tovább a sziklatúrát, amikor halk morajlás, suttogás hallatszott a hátunk mögül. Hihetetlen élmény volt ott állni és betekintést nyerni egy anyuka és a kicsinye életébe. Onnan lehet könnyen tudni, hogy hím vagy nőstény példányt látunk-e, hogy míg a hím szinte mindig egyedül, a nőstény a gyerekével mászik egyik fáról a másikra. Noha ez a rehabilitációs projekt egy sikertörténetnek látszik, a létszámuk folyamatosan nő, a szumátrai orángután továbbra is kritikusan veszélyeztetett faj. Nagyon kevesen találkoznak velük a természetes környezetükben, ők pedig félnek az embertől, és erre minden okuk megvan. Annó egész Szumátrán és Jáva déli részén éltek, mára már csak itt, a sziget északi részén maradt belőlük. Ahhoz, hogy újra olyan sokan legyenek, mint régen voltak, meg kell szűnnie a mai napig tartó erdőirtásnak és orvadászatnak a szumátrai dzsungelek egész területén.